égetően fontos, hogy szószólóik legyenek. Szószólóik tömegesül szorosan élő falként egymás mellett, mert ezek a vádlók, ezek a ravaszrókák, ezek a láthatatlan egérték besúrannak a legparányibb résen is. Ja. Nem jó helyen járok. Az a benyomásom, hogy nem jó, hogy helyen járok. Itt bolyogok a folyosókon, ahol csak az öreg asszonyok vannak, belőlük se sok, és mindig ugyanazok. Régóta foglalkoztat Kafka egyáltalán, tehát az egész életmű, és bele is került sok más írása is, tehát a Perosz tulajdonképpen a váza, és sok más elbeszélés, tehát igazából a Kafka életmű az, ami valahogy foglalkoztatott, vagy elkezdett megragadni. Bármikor te lehetsz a K, és bármikor te lehetsz a vegzált személy, és hogy ebből pillanatok alatt kell váltanod, és pillanatok alatt lehetsz éppen vegzáló. És ez egy ilyen játékosságot hoz. Ahogyan így egyre többet ismerkedtünk a szöveggel, meg mindennel, meg én ismerkedtem a szöveggel, akkor jöttem rá, hogy ez egy nagyon jól megfogalmaz egy csomó mindent arról a világról, amiben élünk. Három lehetősége van! Valódi felmentés, látszólagos felmentés és a halogatás! Akik ügyvédként lépnek fel, lényegében zugügyvédek! Természetesen a valódi felmentés a lehető legjobb, csak hogy nekem erre semmi befolyásom nincs. Miért tűri a kínzást? Egyetlen lövés és a keselyűnek annyi. Valójában eléggé szeretem ezt a játékot, tehát az, hogy minden egyes tér teljesen átformálja nem csak ezt, hanem bármelyik másik előadást, és ott akkor egyszerűen a helyi viszonyokat kell kiaknázni. És akkor némelyik pillanatban ez erősíti az előadást, néhol meggyengíti, de ez egy jó játék. Ahogy így csapatként összegyűltünk, és ahogy a Márk ezt az egészet vezette, a Márknak van egy ilyen nagyon... ilyen arisztokratikus nyugalma. Egy ilyen szilánkos, mozaikos világba akartam bevonni a nézőt, nem egy történetet akartam exaktul elmesélni, hanem egy nagy kavargó atmoszférát, vagy egy ilyen hangulat csomagot akartam kínálni, amihez a színház egésze szolgál díszletül. Elpirultatok! Lebuktatok! Besúgók és provokátorok! Besugók és provokátorok. Mint minden próba folyamatban itt is még egy-két hét tök jó lett volna, de nagyon jó volt egyébként együtt dolgozni, és ugye Kristóf írta a darabot, ami külön érdekesség volt, hogy nem ragaszkodott nagyon a szövegéhez, hanem az volt, hogy jó, ez a jelenet így nem működik. Két nappal későbbre írt egy másik vázlatot, és folyamatosan közösen dolgoztunk úgymond az ő szövegével. Arról mondott valamit? Mit csinált Bécsben? Az autóját vitte ki javítatni. Sanyinak azt mondta, hogy egész nap a városban mászkált és unatkozott. Lala, miért kérdezel róla ennyit? Van valami a háttérben? Ugyanannyit tudok, mint te. Azon volt a hangsúly, hogy, és Kristóf erre tette a rendező, Kelemen Kristóf a hangsúlyt, hogy inkább az érzelmi élet hogy működik egy ilyen fura összetett viszonyba, hogy ki kielőtt, mit mond, mit mer csinálni, ki mi által van, hogy kényszerítve, hogy viselkedjen, mit akar, és ezt a hivatalos réteget úgy mond, hogy valakinek meg kell figyelnie valakit, amellett még szerelmes is bele, de van egy párja, tehát hogy ezeknek a személyes kapcsolatoknak a bonyodalma az, hogy vetül rá, vagy hogy milyen hatással van a hivatalos rétegre. Raktározzuk, iktatjuk, visszakereshetjük. Az iratokat is eltesszük, rendszerezzük. Ezek a felvételek és az ügynöki akták rendszerezésre kerülnek, és az utókor számára ezek lesznek az objektív igazság kulcsai, valamint ezek alapján tanulják majd a gyerekeink a történelmet az iskolában. Mondták idősebbek is, hogy nagyon jó, hogy egy ilyen darab van, mert akik még éltek ebben az időben, ők mondtak saját történeteket, amik ez hihetetlen volt, hogy mik előkerülnek, és ezzel annyira sokat nem foglalkoznak. Maga gyakran jár ide? Néha. Én most vagyok itt először. Tudom ám, hogy most mire gondol. Valóban? Igen. Arra gondol, hogy mit akar magától ez a furcsa idegen, ugye?
nem mindegy, hogy ki mit mond. Tehát, hogy a megfigyelés az talán most is egyre aktívabb van, jelen van az életünkben, mármint, hogy ki figyel kit, és hogy ki mit mond, és kit miért lehet felelősségre vonni. Bocsánat, hogy van pénzem, kifizetem, de hogy nem bánja nagyon, hogyha mégse csinálunk semmit, hogy ez baj. A baj az inkább az volt, hogy semmi kedvem nem volt a dologhoz. Inkább hervat voltam, mint kanos, hogyha mindenáron tudni akarjátok, de a nő volt a hervas, most bocsánat. A festett szőke hajával, meg a zöld ruhájával a szekrénybe, és akkor ő meg olyan arccal, mint aki nem nagyon hiszi, odajön, és megkérdezi, hogy mi a baj fiúkkal. Minden pályakezdő színésznek ajánlom, hogy csináljon monodrámát, mert annyira jó tapasztalás, és utána az ember rendes színházi helyzetben is egészen másképpen áll hozzá szöveghez, meg bármihez, vagy nekem legalábbis az egyik legfontosabb lépcső volt eddig. Na mindegy, kimentem a mostóba, az egyik kagylót, ezt így színültig megtöltöttem vízzel, belenyomtam a fejemet, nem töröltem, hagytam lecsopogni, aztán felültem egy radiátorra, és amikor mentem ki a ruhatárhoz, akkor már bőgtem. Tulajdonképpen bárki könnyen tud vele azonosulni, vagy valószínűleg ezért lett egy ekkora bestseller, és nem tudom, mert hogy valahogy a Salinger nagyon megtalálta a magját az emberi lét nehézségeinek, és nagyon sokféle oldalra mutatja ezt meg. Felkeltem. Nem tudom pontosan, hogy mikor, de felkeltem, és nagyon megijedtem. Mert valamit éreztem a fejemen. Mr. Antolini ott ült a sötétben, és fogdosta meg, simogatta. Mi most már benne vagyunk, mi már elkezdtük elfogadni, hogy ez van, hogy vannak ezek a szabályok, de ez egy olyan fiúról szól, aki még sokkal menőbben áll hozzá az élethez, mint már mi. Apropó, Vojcek, mozgassa csak egy kicsit a fülét az uraknak. Már régen meg akartam mutatni önöknek. Két izom működik nála. Na, nézzék. Na, hello, frissen, fiatalosan. Na. A Per Krisztián egyszer elkapott, és azt mondta nekem, hogy ő... hogy Vojcek az egyetlen olyan ember, aki ebben a történetben, aki pontosan tudja, hogy ő kicsoda, és hogy hol az ő helye. Major Erik, akinek ezt el kell játszani, és benne nagyon sok dolog van, ami ehhez kapcsolódik, de hál' Istennek ő sem Vojcek, csak vannak olyan párhuzamok, amik miatt ezt remekül alakítja. Mint a jég! Fogadjunk ide a pokol! Lehetetlen! Lehetetlen! Fickó! Parancsol egy pár golyót a koponyájába! Majd felökle a szemével! Olyan színészekkel voltunk körülvéve, akik felé is volt egy ilyen érzet, hogy őket eddig csak néztük, de hogy most velük fogunk játszani, úgyhogy valahogy fel kéne nőni ehhez a feladathoz. A Bückner olyan súlyos mondatokat ír, amik egyszerűen helyenként kimondhatatlanok, és nem lehet őket bagatelizálni, nem lehet őket dobni, nem lehet megélés nélkül kimondani, de nem lehet ezt mindegyiket azon a hőfokon kimondani, hogy megírta, mert egyszerűen olyan tömény, olyan sűrű lenne, és ennek az arányát megtalálni a színészeknek, és ez egy nem ismételhető dolog a színészek részéről sem, hanem folyamatosan érezniük kell azt a balanszt, hogy ez a mondat most hova csúszott, hova ment, ahhoz képest én hol vagyok. Ez ugye minden színésznél, minden figuránál, darabnál jelen van, de azt hiszem, hogy ennél nagyon-nagyon hatványozottan. Ha a mai napra kéne lefordítanom, akkor egy olyan embert tudok elképzelni, aki külföldön dolgozik, hogy eltartsa itthon a családját, és három havonta egy hétre hazajár, és semmit nem tud azon kívül adni nekik. Nézd, milyen világosság! Tűz vonul az égen!